Jó estét kívánok, kedves nézőim! Engedjék meg, hogy bemutassam mai vendégemet, aki szakács, rézdomborító, könyvkiadó, rendezvényszervező, az ősi hagyaték őrzője, kedves jó barátom, Nyers Csaba Károly. Üdvözöllek, Csaba! Szervusz, Attila! Csaba, én úgy tudom, hogy te szerszámkészítőként érettségiztél. Hogy jutottál el szerszámkészítőként a szakácskodásig, mert igazából viszont szakácsként ismertelek meg? Igen, hát először szerszámkészítőként leérettségiztem, és 3 évet dolgoztam a szakmába, de akkor jött egy olyan gondolatom, hogy szakács legyek, mert hát a régi hobbim a szakácskodás volt. Hát ez onnan jött, hogy édesanyám olyan jól főzött, hogy mindig, hát ízletes volt az étel, és megkedveltette velem a főzésnek az örömeit. Kedvet kapta a főzőskéhez, elmentél egy iskolába ezek szerint? Igen, 3 év után abbahagytam a szerszámkészítést, és elmentem szakácsiskolába, és a Royal nagyszállóban ottan vizsgáztam le, és 1,5 évig konyhamészáros voltam, mert akkor még a szakmát csak úgy lehetett elkezdeni, hogyha valaki hát ismeri a húsoknak a bánásmódját. És a konyhamészárosság után lettem szakács. 3 évig dolgoztam a